Anticopy egy szuper bővítmény annak a megakadályozásához, hogy a honlapunk tartalmát, vagy a webáruházunk tartalmát valaki egyszerűen kimásolja, és a saját honlapjára beillessze. Ez így működik, megpróbálom a másolást, a jobb egérgombbal, és az én beállításom szerint még egy információt is kapunk, hogy ez védett tartalom. A legjobb, hogyha Anticopyt a joomla.org honlapjáról töltjük le, ehhez ide is kattinthatunk. Itt a letöltés, egy bemutató, demo és még dokumentáció is van. Ha a letöltésre kattintunk, akkor ez tovább visz bennünket a szerzőnek az oldalára. Itt ismét csak meg lehet nézni a demót, a bemutatót, és itt találjuk a letöltést, a 2.5-ös és 3-as Joomla verziókhoz, illetve az 1.5-öshöz. Töltsük le, mentsük el, és ez után a honlapunknak a backendjében a szokott módon a bővítménykezelőn keresztül telepítsük. A tallózásra kattintás, kiválasztás és feltöltés. Én ezt már feltöltöttem, ezért meg tudom mutatni. A feltöltés után a beépülő modulkezelőbe találjuk meg, és valószínűleg az állapota még nem engedélyezett. Nyissuk meg konfigurálásra, először is állapotnál válasszuk ki azt, hogy engedélyezett legyen, hozzáférésen ne változtassunk. És most itt lehet a legfontosabb beállításokat elvégezni, tehát itt engedélyezhetjük, vagy letilthatjuk azt, hogy más honlapra iframe technológiával, tehát keretbeillesztésre beillesszék-e. Természetesen különböző csoportokat lehet kiválasztani, a nyomtatást, képernyő nyomtatást, jobb egérgombot lehet engedélyezni vagy letiltani, és még azt is be lehet állítani, hogy legyen-e egy információ, ha valaki a jobb egérgombbal megpróbálja a tartalmat kimásolni, vagy sem. És itt még az információ szövegét is meg lehet adni. Miután ezt beállítottuk, mentsük el, és azonnal életbe lép a honlapunk tartalmának a védelme.